Na, így 3 hét után rájöttem, hogy amúgy lehet így kéne videóznom, és akkor TV kompatibilis lesz. Azért ma jobbat parkoltam, megint eljöttem ugyanabba a plázába. Most azért annyira nem fárda. Most úgy jó. Eljöttem amúgy megnézni, hogy az Zarában mi a felhozatal, meg vennem kell a kicsinek valami ajándékot, ma vasárnap szülinapja van, hogy ehhez keresünk valamit. Mert nagyon régóta kívántam a bubble tea-t, mert nyilván itt az összes ázsiai azt vissza, és most végre megvettem, de ami cirkuszt én itt lenyomtam, így először is nem volt olyan, amit már régóta kívántam, mert van egy ilyen brown sugar-ös, amit egyszer kóstoltam Londonba, és ezt nagyon szeretem, és itt olyan nem volt, úgyhogy így válogatnom kellett, és hát nyilván nem vagyok nagyon jó döntéshozó, szóval egy 10 percet álltam a gépnél, addig már 3-an rendeltek mellettem, de mindegy, megvan. Nagyon fura amúgy így videózni, mert úgy érzem, hogy nagyon sokan néznek, hogy így kitartom a telefon. Mindegy lesz a... nem tudom szívni. Ez amúgy egy jó döntés volt. Nem fiam. Ilyen édes, meg van benne bogyó, meg minden szar. Ha mindegy, most megyek az Zarába, mindjárt jövök. Na, a kedves zarás barátaim nagyon ki fognak borulni, de én nagyon élveztem a helyzetet. Képzeljétek el, hogy kinéztem online egy pólót, ami csak $4 volt, ami kb. egy 1000-es, de hogy azért tetszett annyira, mert már régóta vágytam egy ilyen színűre, meg pont olyan volt a szabása, meg a típusa is, és tudjátok, ilyen tényleg nagy szerelem volt. És láttam, hogy tegnap, hogy volt még belőle majdnem mindenféle méret, kivéve az S-es, mondom, jól van, tök mindegy, M-es, L-es, X-es, bármi jó lesz belőle, bejövök és nem találom. Megkérdeztem három eladót is, és nem tudták, és csak a kép volt kifotózva, és nem mentettem le a kódot, és tudom, hogy hülye vagyok, mert ugye mindig így rendeltem korábban, mármint így Dóritól, meg bárkitől, és csak a kódot küldtem el, szóval nem is értem, miért nem mentettem le. És itt kell kijönnem amúgy. Na mindegy, és nem volt maga kód, és ugye kép alapján hát elég nehéz volt, pláne, hogy szélszes. És kicsit megállok, és így befejezem nektek a vlogot. Mindegy, nem találtam meg, de találtam még egy ruhát, meg egy toppot, és megvettem. És elmentem pisilni, és a WC-n leülve elkezdtem nézegetni a Zara appot, már a Zara appot is letöltöttem. Elkezdtem nézegetni a Zara appot, mondom, nekem ez a felső, ez kell, én addig haza nem megyek. Megtaláltam, kimentettem a kódját, minden. Visszamentem, ugyanazokhoz az emberekhez, próbafülkés néni, fönti emeletes eladók, mert itt 2 emeletes a Zara. Mindenki az oda mentem, hogy mondom, itt a kód, mutassátok meg, hol van. A fent volt a sales, mert a fenti csajszi elkezdtem velem együtt keresni a pólót, hogy megtaláljuk nekem. Aztán mondta, hogy jó, menjünk le, nézzük meg. És a lenti próbafülkés néni az egy indiai volt, és mondta, hogy hát sajnos ő ezt a pólót nem látta, hogy nálam az biztos, hogy nincsen. És ott volt egy vagy üzletvezető, vagy nem tudom ki, ilyen nagyon kiöltözött és akkor ő mondta nekem, hogy hát mivel szélszes, és hogyha shoppon van, akkor abban biztos, hogy nem tudnak segíteni, de hogyha esetleg hátul van a raktárba, akkor abba tud. És mondta, hogy megnézi nekem. Elvitt a kis telefonkáját, meg mit tudom én, és akkor elkezdte, gondolom, megkeresni nekem a pólót, én ott álltam, mondom, úristen, csak legyen meg, és visszajött mind a 2 mérettel, és már csak 2 méret volt, az XS-es meg az M-es, és mondta, hogy melyiket kérem, és mondom, jó, hát akkor nyilván az M-eset, mert amúgy ez kicsit ilyen szűkebb fazon, és akkor megyek a kasszához, amúgy itt ezen a címkén $12 volt, és ugye neten meg 4, és akkor a csajsz, amikor amúgy beütötte a gépbe, már 4 volt, úgyhogy siker, megvan a póló, amúgy most már megmutatom, ha már az egész Zara megmozdult érte, de hogy tényleg ilyen szürke szintén már olyan régóta keresek, és annyira szép, meg puha az anyaga, és amúgy 23-ról van leértékelve 4-re. Szóval konkrétan több mint 5000 forintot spóroltam ezen a pólón, ami valljuk be őszintén jó, de hogy a lényeg az volt, hogy nekem ez kell. Úgyhogy szerintem ilyet Zsófi, Bendi, Dóri biztos, hogy nem csináltatok volna. Konkrétan a félnapotokat rám áldozzátok. Jó, mondjuk azt hozzá kell tenni, hogy a Zarában csak így tengtek meg lengtek, úgyhogy kb. 5-6 ember, ha volt rajtam kívül.
de akkor is amúgy ez tök kedves volt, hogy tök jól esett. Na, nagyon kell sietnem, de megmutatom, hogy miket vettem, mert nyilván mindenkit érdekel. Szóval a gyerek ezt kapja tőlem ajándékba, ugye nagy legómániás, úgyhogy ebben van minden, remélem látjátok a terméket. Ez a híres nevezetes Zara póló, amiért egész Sydney megmozdult. Öblítő. Nem érne. Ezt a pólót is nagyon olcsón vettem az Zarába, már mint ezt tudjátok, ez csak egy ilyen top, de úgy gondoltam, hogy blézer, kis izénadrág, úgyhogy egy kis csini. Meg ezt a ruhát vettem, és nagyon tetszik, mert szeretem, aminek ilyen nyaka van, ott valahogy úgy szebb vagyok, meg elegánsabb. Szóval, ja, ennyi minden, és ahova sietnem kell, képzeljétek el, egy ilyen óperes vacsora lesz, és tortillát fogunk enni, meg itt domálgatni, meg társasozni gondolom, meg van sauna, úgyhogy viszem a kis fürdőruhámat, úgy yes! Onnan jelentkezem. Na, erre a mai partira megígértem, hogy sütök desszertet, de amilyen rohanós volt a nap, konkrétan örültem, hogy pisilni tudtam. És bejöttem ide a közértbe, nem tudom mi ez, hogy gyorsan nézek valami desszertet, és nagyon sok ilyen leárazott termék volt, úgyhogy vettem 4 darab muffint 100 forintért, úgyhogy szerintem ez a legjobb megoldás mára. Eljöttünk Oszkárral sétálni, ott rohangál valahol. Hát nem, belehempergett kétszer is a sárba. Itt volt egy csávó, rám nézett, azt mondja, ez a te kutyád? Mondom, igen. És hangosan elkezdett röhögni. Mondom, köszi, igen, jó napom lesz. Most fognak igazán hülyének nézni, hogy innen vlogolok, nem érdekel. Ez a híres nevezető Zara póló, és meg valamilyen nagyon jól nézek ki, csak ennyi. Itt a zöldségrészleg annyira satisfying, magnifica. Ilyen kis izével hűtik. Meg ott fentről is. Nagyon jól néz ki. Ez itt meg csak a krumpli választék, és milyen szépen van megcsinálva. Nagyon tetszik. Lila krumpli. Ezt a részt mutatom közelebbről, majd gyönyörű. És hatalmas amúgy a zöldséggyümölcs osztály, ez az egész csak az. Na, ez egy nagyon gyors bejelentkezés, mert mosogatnom kell, mint halljátok a zenét. Éppen a legjobb zenem meg. Képzeljétek el, hogy vacsorára rakott krumplit csináltam, vegetáriánus módon, mert ugye úgy eszünk, meg diós kubát, és nagyon ízlett nekik, egész este ilyen jó kis retrozenék szóltak, úgyhogy annyira jó este volt. És még csak szerda van, és a hetem az ilyen patika. Na, ami nagyon vicces, mert feljöttem túrázni Ingbe, de igazából mentem egy interjúra, ami tök jó lett volna, de valószínűleg nem fogom megkapni. Mindegy, de hogy feljöttem túrázni és kilátás. Nagyon szép. És akarok majd ebbe a kávézóba valamit csinálni. Valószínűleg kávét inni, meg védelni. Na, most már 7 óra valamennyi van. Azután a csodás kilátás után még beültem oda egy kávére, meg szendvicset enni, azt is a sztoriban majd úgyis kipakolom, úgyhogy látni fogjátok. Aztán utána mennem kellett a 2 fiúért. Őszintén félni szoktam, hogy ne vitatkozzanak, de van egy taktikám, viszek nekik snacket. Úgyhogy ma is ezt tettem, vittem Skittles-t, meg banánkenyeret, popcorn, trágcsát, ilyeneket, úgyhogy teli van a szájuk, nem vitatkoznak. Nincs veszekedés, úgyhogy minden meg van oldva. Aztán hazajöttünk, elmentünk a kicsivel kutyát sétáltatni, eddig meg sosem jött velem, de most annyira élveztem magam, hogy én is. Futkároztunk, mit tudom én, jó volt nagyon. Ja, és eddig mindig elképzeltem, hogyha elmegyek kutyát sétáltatni, amúgy bocsi, itt a száradó dolgokért, elmegyek kutyát sétáltatni, találkozni fogok majd egy izével, egy jóféle pasival, mit tudom én, mi. És ma úgy mentem le, hogy pulóver, nyilván, hogy mennék le. Pulóver, szakadt nadrág, mit tudom én, mint egy szakadt farmer. És lemegyek, és már messziről nézem, szőke fiú, a lába is ki van gyúrva, tudjátok, nem ilyen kamukont is, hogy csak arra jár be. És akkor így dobálgatja a labdát, vagy nem tudom én, hogy mire edzett. És nyilván eldobta jó messzire a labdát, és Oszkár utána futott, és a szájába vette a labdát. És tudjátok, mit csinált? Soha, de soha nem tudod elvenni tőle a labdát, mert ha elkezded kergetni, vagy hívod, akkor ő azt hiszi, hogy játék, és elkezd elfutni előled.
Nem, a csávó szólt neki, hogy hozd vissza a labdát, gyere ide, szépen odament, és elvette tőle a labdát. Én így néztem, mondom, ez egy jel. De a csávó nem jött oda hozzám, meg nem mondott semmit, hanem ment visszaönteni, úgyhogy holnap ugyanabban az időpontban visszamegyek, ugyanúgy nyilván a kutyával, úgyhogy hát, ha megszólít, vagy lesz valami, mert ő rendes jól nézett ki, úgyhogy még holnap meglátjuk, hogy mi történik. Nagyon imádom, a gyerek kiborította a joghurtot, és tudjátok, mit csinált? Felnyalatta a kutyával. Eljöttem kutyát sétáltatni. Tudjátok, hogy nézek ki? Én így most ki. Már azt mondta az anyuka, hogy 15 percen van gyorsan elfutni, mert utána itthon kell lennem a gyerekkel. Gyorsan éppen abban, amiben voltam, eljöttem. Igen, hát erre most így nem mondanék semmit. A nap felkelte, legalább jól néz ki. Mutatnám ebből a szögből is, jobban látjátok. Legalább a kutya élvezi. Mindenki megkapta a piáját, hogy most beállunk, hogy a csávó beállítson minket a pályára. Itt vannak a lányok is. Én nem tudom, mi van velem. Én nincs egy körülcékben. Nagyon jól nézek ki, most ebből pont valakit. Szóval én nem tudom, mi van velem. Ez nem jó vicc. De keresek egy valami jobbat. De megittam csak egy ilyen gin valami szart, meg proseccót, és már érzem, de miért? Megpróbálok viselkedni. Nem írek semmit, igyekszem. A lányok nagyon aranyosak voltak, tök jó volt a minigolf, meg tök jól beszélgettünk. Az egyikkel holnap találkozom, mert megyünk bruncholni, meg hogyha jó idő lesz, akkor a tengerparton sétálunk. Csüttöbb Sydney. Az a csávó valami nagyon jót énekel. Oh. Na, ma van Maxeli napja. Becsomagoltam neki az ajándékot ilyen szépen. A kicsinek konkrétan külön ajándékot kellett venni, mert ő ilyenkor mindig féltékeny, hogy mások mennyi ajándékot kapnak a saját születésnapjukon. De mindegy. Megmutatom, hogy néz ki a konyha most. Szerintem a világháború, atombomba, és elméletileg ugye ez ilyen szülinapi díszítés. Happy birthday itt lógnak ilyen girlandok, itt rajzok, és ez a szülinapi torta. Azért ez, mert a kicsi, a középső, az csinált egy saját országot, Maxlandnek hívják, és ez az egyik része. Úgyhogy azért lett ez, de hogy így a díszítés. Na, újabb szupermarketes élmény voltam bruncholni egyik barátnőmmel, és most bejöttünk a plázába, és képzeljétek el, hogy itt a hűtőben lehet így dobozba venni mocsit, imádom a mocsit, meg makaront, mutatom. Ez konkrétan egy mennyország. Próbáljuk a mangós mocsit. Ugye fagy? I love it. No, you don't? No. I can have yours. Yeah. I'd like the strawberry more. I don't have strawberry ones. Chocolate? What is it? Wow. Okay, so a makaron nézem. Which one was that? Chocolate. Oh, yeah. Oh. Yeah, because you're not supposed to keep the macarons in the fridge. Oh. Nagyon kemény, amire a hűtőben van. I like both of them. They were actually good. Bejöttem egy nagyon szép boltba, csak meg akarom mutatni, hogy milyen jól nézek ki. Meg a bolt is milyen szép.